Jó napot kívánok az Aréna hallgatóinak, Exterde Tibor vagyok. A stúdióban itt van Takács Ernő, az Ingatlan Fejlesztői Kerekasztal Egyesület elnöke. A beszélgetést a rádióban most felvételről hallják. Köszönöm, hogy elfogadta a meghívást. Jó napot kívánok! Jó napot kívánok! 2022. novemberében ült itt utoljára, akkor azt mondta, hogy a vártnál tovább tarthat majd a piac visszazárkózása a 2019-es rekordszintre. Megint eltelt egy év. Visszajött a piac? Sajnos még nem. Ez a visszazárkózás, ez megtorpant. Nyilvánvaló, hogy az ukrán háború, aztán az energiakrízis, ennek következtében aztán az infláció, aztán a makro gazdasági szigorítások, ami ezzel összefüggésben megtörtént Európában, oda vezetett, hogy az egész világon, tehát a globális ingatlanpiac nem csak hogy megtorpant, hanem visszaesett volumenben. Ez így átlagosan a szakértőink több mint 60% fölé teszik ezt a megtorpanást. Ez azt jelenti, hogy az ingatlan befektetési volumen ennyit csökkent, vagyis 60%-kal kevesebb ingatlan befektetési tranzakció realizálódott, ami egy nagyon jelentős visszaesés. Magyarországon ez a szám kisebb volt, ez valamivel picivel több mint 40%, és van olyan közép-kelet-európai ország, mint például Lengyelország, ahol meg magasabb volt ennél a 60%-nál, több mint 70%-ban esett vissza az ingatlan piaci tranzakciós volumen. De ilyenkor mi tűnik el a piacról? A pénz, a jövőkép? Mi tűnik el, hogy visszaesik? Ezeknek a külső körülményeknek a következtében az embereknek, a befektetőknek a jövőbe vetett hite, bizalma nyilván csorbult, és máshogy szemlélik a jövőt. Több kockázatot látnak, több olyan körülményt, amit úgy ítélnek meg, hogy rövid ideig tart, tehát még pár hónap, pár év, 10-12 hónap, ameddig biztos, hogy nem kívánnak elköteleződni egy ingatlan befektetéssel. Tehát kivárnak. A pénz az megvan, tehát messze nem ugyanaz a helyzet, hál' Istennek, mint 2008-ban vagy 2009-ben, amikor a pénz is eltűnt a piacról, a pénz az rendelkezésre áll, de most éppen állampapírba vagy egyéb dolgokban tartják, államkötvényekben, és arra várnak, hogy a piacon újból kialakuljon valami stabilabb jövőkép, valami stabilabb várakozás, amit ők is már kevésbé kockázatosnak éreznek, és akkor újra vissza fognak térni reményeink szerint a piacra. De mit tekint egy ingatlan befektető stabil piacnak, amikor azt tanultuk meg az elmúlt 3 évben, hogy Covid van, meg háború van, semmi nem stabil? Amikor ezek a váratlanul felbukkanó negatív hatások, körülmények eltűnnek vagy megoldódnak. Gondolok itt az ukrajnai háborúra, gondolok itt a gázi övezetbe zajló fegyveres konfliktusra, gondolok itt az energiakrízis körül kialakult helyzetre, a gázfüggőség, az orosz gázfüggőség, és stb. Folyamányára. Tehát amikor ezek a sokak által és általam is ideiglenesnek minősített problémák megszűnni látszanak, vagy megszűnnek, és utána már a többi probléma, amit már egyébként tudunk kezelni, tehát amit már az üzleti világ, az üzleti élet több krízisen átment már ugye az elmúlt 100-150 évben, már megszokottként, tehát nem kiszámíthatatlannak, hanem kezelhető kockázatnak tart. Tudja, mi a gyógyszerre. Így van, így tudja, hogy akkor semmi gond, mert belekalkulálja a döntésébe, és tudja, hogy amennyiben ez történik, akkor az azt fogja jelenteni, hogy de már tudja, hogy az mit, tehát számolhat vele. Ezek a hirtelen kirobbanó konfliktusok, és ezeknek a következményei, ez ilyen sok hatásként érik mindig az üzleti világot, és ennek következtében egy kicsit mindig lefagy a rendszer, és töprengenek a döntéshozók az üzleti életben, hogy akkor meddig fog tartani vajon, mi lehet a megoldás, milyen lehetőségek teremtődnek ezzel, hiszen azért ezt is lássuk be, hogy minden egyes ilyen krízis egy lehetőséget is hoz magával, hiszen várhatóan az árazás megváltozik a piacon. Ha csökken a kereslet, a kínálat nő, ha nő a kínálat, akkor lehet áralkú. Ha áralkú lehet, akkor jobb belépési pontokon tudok vásárolni, a hozamok növekednek. Ennek következtében nagyobb nyereséget tudok majd realizálni, hogyha egy jó belépési ponttól lépek be, szembe mondjuk azzal, amikor 2019-ben egy nagyon jó, nagyon likvid, nagyon kiszámítható, nagyon világos piaci környezetben hát viszonylag drágán vettem, de még annyi tartalék mindig volt a ingatlan befektetésben, hogy még drágábban tudtam eladni. Kisebb haszonnal, de látható volt. Ez a világ megváltozott, most nyilván jobb belépési pontokon lehet ingatlan befektetést eszközölni,
mivel nagyobb a kockázat, és ezáltal nagyobb profitot is lehet majd realizálni belőle. Ezt a pontot keresik a befektetők. Melyik kockázatot látják legelőször kivezethetőnek ebből a rendszer? Azért kérdezem, mert mondjuk az izraeli-palesztin konfliktus az 1948 óta itt van. Hát itt konkrétan ugye ez a fegyveres összecsapás az, ami azért érezteti a hatást. Ugye nem is inkább az üzleti életben, hanem talán azt lehet mondani, hogy a világbiztonsági szentiment, az, hogy mennyire érezzük magunkat biztonságban a világban, amikor látjuk azt, hogy át tud terjedni egy lokális konfliktus, egy globális fenyegetettségé Irán szerepének a megemlítésével, és ezt senki nem szereti átgondolni, de azért tudja, hogy egy kissé kellemetlen. Tehát a kockázatok azok az üzleti élet számára szinte ugyanazok, mint egy hétköznapi ember számára, hogy nagy ellátási láncokat hogy érinti, a politika hogy reagálja ezeket, lesz-e bolykott, lesz-e bármiféle szankció, politika, aminek révén bizonyos üzleti területek helyzetbe kerülnek, bizonyos üzleti szektorok pedig vesztesei lesznek ennek a szankciós politikának. Tehát igazából ezek a közvetett hatások azok, amiket nehéz megjósolni. Konkrétan nem is szeretnék megnevezni egy ilyen pontot se. Egy évvel ezelőtt az energia volt az, ami a aktuális problémát jelentett, és ma már senki nem beszél arról, hogy az energiakrízisnek milyen hatása jelent, mert egy év alatt alkalmazkodtunk, átállítottuk az energetikai rendszerünket, vagy felújításokat, energiahatékonysági beruházásokat eszközöltünk, és csökkentettük a kiszolgáltatottságunkat. Jófajta alkalmazkodás. Igen. Ez egy sikeres volt. Annak mi a magyarázata, hogy Lengyelország ekkora brutális csökkenést tudott? Azért kérdezem, mert tavaly arról beszélgettünk, hogy az mennyivel nagyobb piac, mint a miénk. A mérettel függ össze? Egyrészt a mérettel is, másrészt meg ők nagyon nagy sebességgel mentek. Tehát sokkal nagyobb volt a piac bővülése, mint egyébként Közép-Kelet-Európában más országokban, vagy akár azt lehet mondani Nyugat-Európához képest is. Sokkal nagyobb mértékben bővült, sokkal több volt a projekt, sokkal több volt az ingatlan befektetési termék, és azért az ő legnagyobb befektetői körük az ugye a német intézményi befektetői kör, német nyugdíjalapok, német egészségügyi alapok, német kisbefektetők, német ingatlanalapok, és a német gazdaságnak a közismert megtorpanása, és ezeknek a tranzakcióknak az elmaradása, és ott egyfajta befektetés finanszírozási probléma is, ami egyébként még a Covid utáni gazdaságélénkítő kedvezményes hitelekkel függ össze, amelyek most majd aztán lejárnak, okoz egyfajta finanszírozási átmeneti válságot, és ennek következtében megcsappant az ingatlan befektetési termékek iránti kereslet, ami Lengyelországot, mint különösen erre a piacra dolgozó és építő ingatlan befektetési piacot megütött. Említettem, hogy az akkumulátorgyári beruházások, a működőtőke behozatala az nagyon jelentős Magyarországra. Ez folyamatosan, tartósan így lesz? Vagy ez ugyanolyan, mint egyfajta kitettség? Én azt gondolom, hogy a működő tőke beáramlás és annak az elképesztő magas nagyságrendje, amit ma Magyarországon átélünk. Tehát hogy a tavalyi 6,2 milliárd euró után idén lehet, hogy ennek a duplája lesz a működő tőke beáramlás az országban. Ezek óriási számok. Ennek következtében egyre több vállalkozás költözik be Magyarországra, települ Magyarországra, egyre több munkahely jön létre. Ez óriási lehetőséget teremt az ingatlanfejlesztőknek, ingatlan befektetések létrehozására, hiszen ezeknek a vállalatoknak gyártócsarnokokra van szüksége, logisztikai csarnokokra van szüksége, irodaházakra van szüksége, az ott dolgozóknak szálláshelyre, lakásra van szüksége, és üzlethelyiségekre, szállodákra, tehát hogy minden olyan ingatlan igény reményeink szerint hatványozottan fog jelentkezni ezeknek a működő tőke beruházásoknak a következtében. Olyan, mint egy tartós mágnes, hogyha jön egy gyár, és akkor húz mindent magával, ami kell a működtetéséhez. Így van, ugye, ha csak azt mondom, hogy meg lehet nézni a nagyon régi példa, a Győrbe az Audi
gyártelepítés, vagy mondhatnám még korábbról, ugye a 90-es évek elején indult Szentgotthárdan az Opel, hogy mindebből mi növekedett ki, és milyen következményei voltak, milyen multiplikatív hatásai voltak az ilyen ipartelepítési programoknak, helyzeteknek. És most hol a legmagasabbak az albérletárak most éppen? Éppen ezért ez egyébként egy klasszikus mondása az ingatlanfejlesztőknek, hogy ott a legdrágább az ingatlan, ahol a legmagasabb a fizetés. Tehát mondhatnám New Yorkot vagy London belvárosát. Tehát nyilván ahol az emberek a legtöbb pénzt tudják keresni, nyilván ott tudnak erre a legtöbbet is áldozni. A hazai ipar képes kiszolgálni a gyári beruházások építtetési igényét? Azért kérdezem, mert volt egy időszak, amikor eltűnt a munkaerő például. Továbbra is vannak munkaerőgondok, de a hazai építőipar, én azt gondolom, hogy az elmúlt 5 évben bizonyította azt, hogy tudja jelentősen növelni a kapacitását, hogyha erre igény van, hogyha a megrendelések ilyen mértékben növekednek. Persze ennek megvannak a káros hatásai, ami mind az építőanyag árának, mind pedig az építési költségeknek a növekedésében megjelenik, de lekövethető ez, tehát én nem hiszem, hogy ez bármiféle módon korlátozná ezt a fajta bővülést. Én azt gondolom, hogy meg fognak ezek a létesítmények épülni. Hogy tudják rugalmasan kezelni az emelkedő bérigényeket? Tehát akkor ráígérnek egy munkást, aki elment Ausztriába, és ott fogja az ácskapcsot, hogy inkább jöjjön haza, és itt fogja? Volt olyan időszak, ahol a téren vadázták a reggel munkába induló embereket. Igen, amikor a beruházási boom volt, akkor valóban, tehát 2019-ben tényleg ez volt a kritikus, és bizonyos szinten korlátozta is a projektek indítását. Azóta azonban változott a beruházási volumen, egy kicsit visszaállt az igény a nagy beruházásokra, és ennek megfelelően az építőipari vállalkozások is csökkentették a kapacitásukat, próbálnak alkalmazkodni. Mi ingatlanfejlesztők azt látjuk, amikor egy kivitelezői tendert, kivitelezői pályázatot hirdetünk egy bizonyos projektnek a megvalósítására, hogy nagyobb a verseny ennél fogva, több cég ad ajánlatot, versenyképes ajánlatokat kapunk, alkuképes ajánlatokat kapunk, nagyobb az alkupozíció a megrendelői oldalról, magánberuházói oldalról, ami nekünk nagyon fontos, és az építőipari vállalkozások pedig próbálnak innovációval, hatékonyságnöveléssel megfelelni ennek az elvárásnak, és megpróbálnak olcsóbban építeni. Hogy alakult az irodapiac? Azt megütötte a Covid, mert mindenki elment home office-ba, ott álltak hatalmas, kifizetett terek üresen, áramszámlával megspékelve. Igen, az irodapiac ennek ellenére nem omlott össze, miközben kétségtelen, hogy talán a legtöbb negatív hatás érte az iroda épület tulajdonosait. Azt lehet mondani, hogy amit már most látunk, hogy a kibocsátás, tehát az új irodaház építés az teljesen belassult. Idén 160 000 négyzetméter új iroda épület kerül átadásra, jövőre már csak 140 000 négyzetméter, és a mostani számok alapján, amit most látunk előre, a 100 000-et se fogja elérni a 2025-ös irodapiaci kibocsátás, ugyanis a fejlesztők visszafogták az új projekteket, ennek következtében miután azt látták, hogy a Covid után elkezdett csökkenni a kereslet az irodapiacon. És csökken a kibocsátás egyik oldalról, másik oldalról pedig idén, amit már látunk, és ez talán egy fordulatként is értelmezhető, hogy mintegy 15%-kal nőtt az új iroda terület utáni érdeklődés, kereslet. Tehát miközben csökken a kibocsátás, a kereslet lassan elkezdett növekedni, és bízunk benne, hogy ez a folyamat folytatódni fog, és előbb-utóbb ismét kialakul egy egyensúly. Egy biztos, hogy a home office és a hibrid munkavégzés következtében mindenki sokkal megfontoltabb, amikor irodaterületet választ, vagy irodaépület lokációt választ. Itt most már nem csupán munkavégzési helyekről beszélünk, hanem sokkal több közösségi térről, másfajta irodahasználat, másfajta ingatlan használati elvárásokról, az irodabérlők részéről, ami biztos, hogy a nagy cégek nem váltanak, hosszabbítanak a meglévő helyükön, ezáltal ezek a több ezer négyzetmétert bérlő nagyvállalatok nem generálnak újabb és újabb irodaház projekteket, hanem
maradnak a helyükön, esetleg kisebb méretre összehúzódnak. Ugyanakkor ez a 80-150 főt foglalkoztató vállalkozásokra nem igaz, ők továbbra is dinamikus szereplői az irodapiacnak, és ők is keresik a jó irodaterületeket, tehát ő bennük a mozdulás, a mobilitás az egyelőre nagyobb, mint a nagyvállalatokban, de sajnálatos módon ők az irodapiacnak a kisebbik hányadát jelentik. Mit csinálnak azok a irodabérlők, akik amikor meglátták a válság közepén a számláikat, látták, hogy ezt hosszú távon nem fogják tudni finanszírozni? Átmennek egy másikba? Mi lesz a régivel? Ezek ugye hosszú távú határozott időre kötött irodabérleti szerződések, aminek az egyoldalú megszüntetésére nincs lehetőség, tehát akkor itt van egy egyességkényszer a bérbeadó és a bérlő között. Én azt gondolom, hogy a professzionális irodaház üzemeltetők, irodaház tulajdonosok meg tudnak állapodni a bérlőkkel. Minden esetben keresik a közös megoldásokat, mind a költségek csökkentésére, mind a terület csökkentésére, tehát mind a két félnek van egyfajta mozgástere. Itt ugye az a kérdés, hogy a bérlő a megnövekedett irodahasználati költségeket át tudja hárítani az ő ügyfeleire. Tehát mivel foglalkozik a bérlő, hogyha olyan szolgáltatást nyújt, most mondok például egy pénzintézetet, akkor például a számla vezetési díj 1 filléres emelésével ő ezt a dolgot megoldotta. De van olyan szolgáltató, tanácsadó cég, vagy nem tudom, akinek ugyanez nem ekkora, nincs ekkora lehetősége erre. Tehát itt bérlőnként vizsgálandó az, hogy mi hogy alakul, és ebben nyilván mind a két félnek meg kell találni azt, ami még szükséges. Ugye azt szoktuk mindig mondani iroda bérbeadóként, hogy a legdrágább irodaterület az üres irodaterület, mert az nem termel bérleti díjat. Ugyanakkor van egy bérleti díj minimum, ami alatt egyszerűen nem éri meg bérbeadni, tehát a kettő között kell valami fajta megoldást találni. A Covid meg az energiaválság az eldöntötte, hogy mostantól kezdve csak energiatakarékos, flexibilis, rugalmas irodákat lehet csinálni? Vagy még lehet másfajtát is csinálni? Azt gondolom, hogy a Covid és az energiakrízis ráirányította a figyelmet arra, hogy az a fejlesztő bölcs, aki erre tekintettel és erre figyelemmel tervezteti az új irodaházait, és olyan módon építi meg, hogy ezeknek a bérlői elvárásoknak meg tudjon felelni, mert így könnyebben tud bérbeadni. A bérlők már ilyen irodaterületeket keresnek, meghatároznak sok-sok olyan kritériumot, aminek csak ezek az új épületek felelnek meg. Ugyanakkor azt is látni kell, hogy azért Magyarországon ugye van A, B, C, D kategóriás irodaház, még mindig nagyon sok vállalkozás működik B, C, D kategóriában, amelyek talán már növekedtek akkorát, hogy egy magasabb szintre is tudjanak lépni, és amikor ugye az A kategória elindul fölfelé, akkor ott mindig jelentkezik egy lehetőség, egy terület, ahova nagyon jó áron be tud lépni valaki, tehát egy rosszabb környezetből, egy rosszabb munkavégzési környezetből egy jobb, gazdaságosabb környezetbe tud költözni, tehát van egy irodapiaci mobilitás, ami ezeket a megüresedő A kategóriás irodákat is meg tudja tölteni. Hogyha egy iroda üresedik, abból előbb-utóbb loftok lesznek, tehát lakóingatlanok lesznek? Hogy kell elképzelni? Hát üresen nem maradhat. Igen, ugye ez nem magyarországi jelenség, tekintettel, hogy Magyarország még mindig alulfejlesztett irodaterületek vonatkozásában, de vannak olyan nyugat-európai országok, sőt már Lengyelországban is volt rá példa, ahol olyan nagy az irodapiaci kínálat, hogy az épület tulajdonosa, miközben a lakáspiacon meg olyan nagy a kereslet, hogy az épület tulajdonosa azt mondja, hogy megváltoztatja a funkcióját az épületének, és nem próbálkozik egy nagyon-nagyon nagy versenyt futó irodapiacon irodabérbeadással, hanem inkább átépíti az irodaépületeket lakássá. Magyarországon inkább az irodából szálloda egyelőre az, amire van példa, tekintettel arra, hogy a lakáspiaci helyzet az ugye közismert ma milyen Magyarországon, és ugyanakkor a szálloda piac pedig bővül. De mitől tud bővülni? Több turista jön? Egyértelmű, hogy igen. Tehát a Covid-hoz képest, tehát 2020-as krízist követően a turizmus magára talált. A Budapest
szállodapiac az ugye a külföldi vendégekből él. Azt lehet mondani, hogy a repülőtér az épp, hogy nem éri el a 2019-es rekordutasszámot ebbe az évbe az előrejelzések szerint, de jövőre már meg fogja haladni azt a 16,5 milliós per éves légiutas számot, amit 2019-ben produkált. Tehát a külföldiek visszaszoktak Budapestre, a külföldi turisták azok itt vannak a városba, és keresik az igényes szálláshelyeket. Az egyéb szállodák, vidéki szállodák, amik elsősorban a belföldi turizmusra épültek, és egyébként ezért könnyebben is átvészelték a Covidot, hiszen azért belföldi vendég volt. Szép kártya. És szép kártya, és sok minden egyebek. Sajnos itt a lakosság rábércsökkenése és vásárlóerő csökkenése miatt azért érzékelik ezt a fajta recessziós hatást, ami ezeknél a költéseknél megjelenik, tehát nyilván kevesebb magyar család választ belföldi szállodai üdülést vagy kikapcsolódást, ők inkább ezt máshogy, vagy máshol költik el ezt a pénzt. Úgyhogy azt gondolom, hogy itt ez különbséget kell tenni a vidéki és a budapesti szállodapiacon. Szállodára van még hely Budapesten? Mindenképpen van hely. Itt nem csak üres telekre kell gondolni, hanem például a Boráros téren egy régi C-kategóriás irodaházból létesült szálloda. Tehát, hogy ilyenkor a fejlesztő azt is vizsgálja, hogy hol van olyan jó lokációban lévő, elavult, korszerűtlen, mint alaprajzában, mint műszaki, mint energiahatékonysági adottságében elavult építmény, amiből egy funkcióváltással egy jó projektet lehetne csinálni, és így módon azért létesülnek és épülnek most is olyan szállodák, ami erre alakulnak, meg hát van olyan is persze, ami régi lakóépület, összedőlt lakóépület lebontásával és annak a helyén egy új szállodépület felépítésével létesül. Van még bőven potenciál a budapesti szállodafejlesztésekben. Ezt azért állítom ilyen bátran, mert a bécsi, prágai hasonló szállodapiaci adatokat összehasonlítva Budapest nagyon alul fejlesztett szállodai kapacitásban. A vonzerőnk, hogyha több szállodai kapacitás lesz, akkor azzal automatikusan növekszik? Tehát tudunk elhozni vendéget Bécsből meg Prágából? Az jó lenne, hogyha egyre több ember döntene úgy, hogy Bécs helyett Budapesten tölti a hétvégét. Nincs messze, de összeköt. Igen, értem, mire gondol. Én azt gondolom, hogy igen. Tehát, hogyha több jó minőségű, elérhető szoba van megfelelő szolgáltatásokkal, akkor igen, tudjuk növelni a turisztikai létszámot, vagy a turizmusban érintettek létszámát, de ehhez attrakciók fejlesztése is szükséges. Olyanokra gondolok, mint például a Magyar Zeneháza, vagy Néprajzi Múzeum, tehát olyan kulturális fejlesztések, aminek következtében egyre több turista dönt Budapest mellett, hiszen akkor el tud jönni megnézni egy Renault kiállítást, vagy egyéb attrakciót, de kellenek az attrakciók is, sportesemények, természetesen ehhez kell mondjuk Forma 1, tehát sok-sok olyan dolog kell a megfelelő szállodai infrastruktúra mellett, amitől valaki Budapestre akar jönni. És itt is akar aludni. És itt is akar legalább inkább 2 vagy 3 éjszakát tölteni ebbe a városba. Bécs és Prága ezzel előttünk van, de én azt látom, hogy az elmúlt években fokozatosan zárkózunk föl attrakcióban is. A logisztikai építési piac az hol tart? Amikor itt beütött a Covid-válság, és nem tudott senki semmit szállítani sehova, akkor mindenki azt mondta, hogy milyen jó lenne, ha több raktárunk volna, mert akkor volna mondjuk a tejhez kupak. A magyarországi kereskedelmi üzletterülethez képest a raktárterület még mindig nagyon alulfejlesztett, tehát még bőven van potenciál. Jellemzően a magyarországi kereskedelmi üzlethelyiségek az árutárolást
és finiselést azt próbálja az üzlet mögötti kis raktárakban megoldani. Ez Nyugat-Európában nem így van, ott szinte nap mint nap van kiszállítás, nagy raktárbázisokról látják el ezeket az üzlethelyiségeket, ez a modern logisztikai ellátási láncnak a sajátja. Magyarország ilyen szempontból alulfejlett, tehát mi azt gondoljuk, hogy a logisztikai piacon bőven van még fejlesztési lehetőség. Jelenleg 5 millió négyzetméter ilyen ipari logisztikai épület van Magyarországon, ebből 3,5 millió négyzetméter Budapesten és Budapest környékén, és 1,5 millió négyzetméter vidéken, de azt érzékeljük, hogy nyilván a vidéki városok iparosításával ez a hangsúly, és természetesen az autópálya hálózat kiépítésével ez a hangsúly fokozatosan tevődik át vidékre, és hát itt a schengeni határok, illetve az Európai Uniós gazdasági kapcsolatoknak köszönhetően az ilyen logisztikai elosztó bázisok és központoknak a lehetősége vidéken is egyre inkább felvetődik, és ez mind-mind fejlesztési lehetőséget ad az ingatlanfejlesztők számára. Vasúthoz vagy autópályához kell vásárolni telket ahhoz, hogy ott logisztikai telep legyen? A legjobb az intermodulális lenne, tehát hogyha mindkettőhöz, ilyen is van egyébként, de változó, nyilván ez magától az árutól függ, tehát hogy az áru az vasúton érkezik, vagy kamionokkal érkezik az Európai Unió területére. Vannak olyan termékek, olyan áruk, amelyeket akár a Dunán uszályokba, vagy vagonokba hoznak be az országba. Hát ha nincs asszály, és tud közlekedni az uszály. Igen, így van, mert olcsóbb, és ez a termék elviseli azt, hogy a szállítási idő az mondjuk 4-5-ször hosszabb, mint egy kamionos beszállítás esetében, és vannak olyan termékek, amelyek szinte kizárólag a kamion forgalom keretében érkeznek. Ennek megfelelően kell a megfelelő raktárkapacitást is építeni. Az, hogy alul fejlesztett, az azt jelenti, hogy szeretnének a fejlesztők fejleszteni raktárkapacitást? Tehát vannak tervek az asztalon? Igen, én azt gondolom, hogy azért is szárnyal Magyarországon a ingatlanfejlesztői szektorok közül az ipari logisztikai szektor, mert a ingatlanfejlesztők felismerték az ebben lejövő lehetőségeket, és meg tudják tölteni ezeket a raktárakat. A kihasználatlansági ráta az vidéken 6% alatti, Budapesten pedig épp, hogy elérte a 10%-ot, ami nem egy veszélyes mutatószám, azt szokták mondani, hogy 20%-ig nincsen probléma a kihasználatlansággal, tehát még annak kéne, hogy Budapest ilyen mértékben bővül, és épülnek a city logisztikai, illetve a külvárosi vagy Budapest környéki raktárbázisokon a raktárépületek, ennek ellenére ez a kihasználatlanság még mindig vagy versenyképes. Állami beruházások lehúzása, aztán közülük néhány újraindítása, ennek kiszámolták a hatását? Az állami beruházások jellemzően infrastrukturális, kulturális, sportcélú, közösségi célú beruházások, tehát mind-mind olyan építmények, projektek jönnek létre, amely az üzleti ingatlanfejlesztési szektort nem érinti. Ugyanakkor az építőiparnak a kapacitását 2/3-ban lekötötte. Tehát azt lehet mondani, hogy mi sorban álltunk az építőipari szolgáltatásokért, miközben az állam, mint a legnagyobb megrendelői kör, vagy az önkormányzatok, mint a legnagyobb megrendelői kör elvitte a kapacitás 2/3-át. Ez az arányszám változott ezzel, hogy az állami beruházások csökkentek, és most ismét fölértékelődtek a magánberuházások és a magánmegrendelések. Ennek következtében könnyebben jutunk most építőipari szolgáltatáshoz, nagyobb a verseny, több cég ad ajánlatot. Korábban előfordult az 2019-ben, hogy egy irodai épületre meghívtunk 12 nagy kivitelező céget, és mindössze 3-an adtak ajánlatot, mert a többi 9 már rendelkezett arra az időszakra lekötött munkával, vagy leszerződött munkával. Most, ha 12 céget meghívunk, akkor majdnem mind a 12 kiváltja a tender dokumentációt és ajánlatot ad, sőt, még jelentkeznek rajtuk kívül is más vállalkozások, hogy ők is szeretnének a tenderre részt venni. Tehát változott ez a helyzet. Első körben mi ezt érzékeljük ebből a
ebből a állami beruházás csökkentési döntésből. Hogyha megint beindul, akkor nyilván megint versenyezni kell majd a kivitelezőkért, de arra még várni kell egy kicsit, mert a jövő évi GDP-t, azt növekedést, azt 2 és 4 közé várják, ami egy kétszeres eltérés. Elég bizonytalannak tűnik. Önök hova várják? Önmagában az Európai Uniós források megérkezése az, ami ilyen nagyságrendben okozhat különbséget. Hiszen vagy jön, vagy nem jön. Vagy nem jön, igen, és ezért mondjuk azt, hogy 2-4%, nem mi a szakértőink, mert azt mondják, hogy ha azt mondom, hogy nem lesznek Európai Uniós források, akkor 2. Ha lesznek, akkor akár lehet 4 is. És ez azért van, mert annyi projekt van előkészítve, építési engedéllyel rendelkezik, kiviteli tervekkel rendelkezik, azonnal szinte kezdhető, hogy szinte azonnal érzékelhető lenne a nemzetgazdaság számára, hogy ezek a források megérkeznének és felhasználásra kerülnének, akkor nyilván változik ez a helyzet. Mi mindig azt mondjuk, és egyébként ebbe egyetértésben vagyunk a gazdasági kormányzattal is, hogy jó lenne egy anticiklikus beruházáspolitikával egyensúlyba tartani az építőipari kivitelezési piacot, tehát elkerülni azt a helyzetet, hogy egyik évben 10 millió négyzetmétert kell megépíteniük, a másik évben meg 2 millió négyzetmétert, hanem az állam ott, amikor a magánberuházások miatt amúgy is működik a piac, egy kicsit vegye vissza magát, épüljön meg később az a múzeum, 1-2 évvel, és akkor, amikor pedig a magánmegrendelő piac nem tud annyi munkát adni az építőipari vállalkozásoknak, akkor lépjen be az állam, akkor legyen energiahatékonysági program, akkor épüljenek közlétesítmények azért, hogy az építőipari vállalkozásoknak a kapacitását szinten lehessen tartani és finoman emelni. Mondanék egy érdekes példát, hogy a lakáspiacról még nem annyira beszéltünk, de a mi szakértőink azt mondják, hogy ha 10 000 új lakást építünk és adunk el egy évbe, az 0,9%-kal, vagyis majdnem 1%-kal emeli a GDP-t. Tehát olyan multiplikatív hatása van, jellemzően magánberuházásokból indított beruházásoknak, amit mondjuk egy állami vagy önkormányzati beruházás nem tud ilyen mértékben a nemzetgazdaságban kifejteni. Tehát magyarán azért kell kisimítani az igényt, hogy ez a multiplikatív hatás működőképes maradjon? Igen. És ezt az állam meg fogja érteni, amikor neki múzeumot muszáj csinálni, és a pénzt, ha már megkapta, muszáj elkölteni. Én azt gondolom, hogy megérti, tehát látható ebből a visszafogottságból, amivel mostanában viszonyulnak ugye a nagy beruházásokhoz. De az nem a pénzszűke miatt van? Nem pusztán a pénzszűke miatt, ők nagyon komolyan foglalkoztak a drágulás okaival, miért kerül több egy projekt annál, mint amennyibe tervezték megvalósítani, mi ennek az oka, miért kerül többe az építőanyag, miért kerül többe a munkadíj. Ezeket ők folyamatosan monitorozták és vizsgálták, sőt elfogadásra került ugye az állami beruházásokról szóló törvény, amely nagyon szigorú kereteket ad egy állami beruházás megvalósításához, mind a tervezés, mind az előkészítés, mind a kivitelezés vonatkozásában, pont azért, hogy egy sokkal feszesebb költség és volumengazdálkodás legyen. Tehát mi látjuk a pozitív irányokat, azt gondoljuk, hogy így utólag, hogy talán még nem volt elég érett a piac, sem a gazdasági kormányzat, sem pedig a magánberuházók részéről, hogy ennek az összhangnak a létrehozása, vagy egyensúlynak a létrehozása érdekében közös lépéseket tegyen. De ezt letudtuk ebben az évben, ez egy nagy előrelépés, egy nagy eredmény, és bízunk benne, hogy a jövőben is ennek megfelelően születnek majd beruházási döntések. Hogy alakul a lakáspiac? A magán finanszírozású lakáspiac, mert hát állami finanszírozású lakáspiac az nem nagyon van. A legszomorúbb a legszomorúbb a helyzet a lakáspiacon. Gyakorlatilag eltűnt a vásárló az új lakáspiacról. Jelenleg Budapesten 6600 épülő eladatlan új lakás van, amiből negyed évente 200-300 lakást tudnak a fejlesztők eladni. Ez korábban negyed évente 2500 új lakás eladást jelentett. Tehát megtizedelte a piacot. Abszolút. Gyakorlatilag azt lehet mondani, hogy az új lakáspiac az a 75%-ával csökkent, a 25%-ára zsugorodott, és ott találta meg az egyensúlyt. Vagyis, ami korábban 10 000
új lakás volt egy évben, az most talán 2000 lesz. 2500 lakás. És itt megint csak visszautalok ennek a GDP hatására, tehát hogy önmagában ez a GDP-ből is nyilván hiányzik, ez a multiplikatív hatás, tehát nagy bajban van az új lakáspiac. Ennek ellenére, mivel a piac szerkezete egészséges, nincs válság, a lakáspiacon nem zuhannak a lakásárak, hanem csökkennek a tranzakciók, tehát a korábbi évi 150 000 lakáspiaci tranzakciós szám, az most 100 000-re csökken. Ennek kb. 90%-a használt lakás egyébként, de azért mutatja ezt, hogy az 50%-os volumen csökkenés is azért ez egy jelentős szám. Az eladók várnak, vagy a vevők várnak? És ha igen, melyik mire? Ugyancsak azt mondanám, amit egyébként az ingatlan befektetéseknél mondtam a beszélgetésünk elején, hogy a jövőbe vetett hit, a bizalom ingott meg, és ezt mutatja az például, hogy az új lakáspiacon, hogy nem csak az új lakásvásárlások kerültek elhalasztásra, hanem például a babaváró hitelt sem veszik fel azok, akik egyébként erre jogosultak lennének, miközben kétségtelen, hogy nagyon kedvező feltételekkel lehetne. Tehát úgy tűnik, hogy lakáscél nélkül nem vesznek fel babaváró hitelt sem. Az emberek kivárnak, várják azt, hogy azok a kockázatok, amikkel most szembesülnek, akár háború, akár energia, akár egyéb munkahely, mennyire biztos valakinek most a munkahelye, a saját egzisztenciája, hol fog tartani 2 év múlva, 5 év múlva, mit hoz a jövő, amihez ő neki tartalékolnia kell, hiszen ha utcára kerül, akkor is meg kell valamiből. Tehát ezek az egyéni élethelyzetből fakadó kockázatok egyelőre az következtében egyre a fiatalok, vagy az arra jogosultak úgy gondolnak, hogy kivárnak még a vásárlással, és ezek a vásárlók hiányoznak a piacról. Ha kivárnak a vásárlással, akkor az árak esnek a használt piacon? Vagy úgy vagyunk vele, hogy tartjuk, mert hogy nem feltétlenül lakunk benne? Vagy hát ha eddig kibírtuk, most már kibírjuk egy kicsit? Hogy a használt piac árazását azt a professzionális ingatlanfejlesztők nem igen tudják befolyásolni, ott egyéni döntések születnek. Valaki, aki 25 évig lakott egy lakásba, amit annak idején nem tudom, 3,5 millió forintért vett, most pedig valaki oda megy és azt mondja, hogy lehet, hogy 19-ben 80 millióért tudtad volna eladni, de most adok érte 65-öt, lehet, hogy eladja. Tehát, hogy azt készpénzbe adja. Igen, tehát, hogy ezek mind olyan döntések, de kétségtelen, hogy a használt lakás piacon elérhető árak és az új lakás piacon elérhető árak közötti olló megnyílt, tehát a használt lakáspiacon sokkal jelentősebb az árcsökkenés, mint az új lakáspiacon. Az új lakáspiacon egy bizonyos szám alá nem tud csökkenni az ár, mert a új lakás előállítási költségei azok limitálják a fejlesztők mozgásterét, tehát van egy break-even, ami alatt nem adnak el az új lakásfejlesztők. Használt lakáspiacnak nagyobb a rugalmassága, és ez egyébként egy egészséges folyamat, mert az áfa csökkentés következtében megélénkülő az új lakás áfa mértékének a csökkenése miatt megélénkülő lakáspiacon az új lakások ára a használt lakások árát is magával húzta, és szinte alig volt különbség a bizonyos lokációjú, jó állapotú használt lakására és az új lakására között, miközben az előállítási költség összehasonlíthatatlan. Meg a műszaki tartalom. Meg a műszaki tartalom, így van. És most úgy néz ki, hogy talán egyetlen jó hatása ennek a mostani helyzetnek, hogy a használt lakás egy kicsit lejjebb árazódik, ezáltal az új lakás értéke és ára is kifejezhetőbbé válik a lakásvásárlók számára. Hogyan számolnak az ingatlanfejlesztők, amikor mondjuk a családi otthonteremtési kedvezményrendszere megváltozik? Én emlékszem, amikor az első verziót bejelentették, néztük az ingatlan oldalakat, és volt, aki megemelte 5 millió forinttal, mert látta, hogy van pénz a piacon, és abból ő is részesedni szeretne. Használt lakásnál. Nincs napi árazása az új lakásoknak. Tehát én nem gondolom azt, hogy egy legalábbis az Ingatlanfejlesztői Kerekasztal Egyesület tagjai között ott van az összes jelentős magyarországi lakásfejlesztő vállalat, akik 20 éve fejlesztenek lakásokat, és több
1000 lakást eladtak már és értékesítettek, és ők nem ilyen napi árazással, áron nézik a kormányzati bejelentéseket, és akkor még emeljünk az áron. Minden projektnek van egy megtérülési terve, egy budgetje, és azon belül áraznak. Nyilván van egy előértékesítési időszak, aztán van egy főértékesítés, akkor ugye nyilván a legvégén a maradék lakásokat pedig egy másfajta árazással, de ez nem változik. Az, hogy a vásárlóknak a finanszírozása kedvezőbb lesz, akár állami támogatásokkal, akár hitel, vagy kedvező kamatozású hitelek felvételével, az nyilván a keresletet növeli a lakástermék után, az pedig azt jelenti, hogy ugyanarra az egy lakásra már 2-3 jelentkező is van, és akkor valami alapján el kell dönteni, hogy kié legyen az a lakás, és ez mindenhol az árazás mentén dől el. Tehát, hogy ezt nem a fejlesztő generálja, hanem a piac, az a piaci körülmény. Tehát azok a kormányzati intézkedések, amik egyébként nagyon helyesen és nagyon sikeresen a családi otthonteremtést támogatták és szolgálták, a keresletet élénkítették, és az élénkített kereslet, mivel nem találkozott elegendő kínálattal abban az időszakban, mert akkor még nem épült 20-25 ezer lakás, eznek volt egy árnövekedési hatása. Mi egyetértünk azzal, hogy a lakhatás az nemzeti ügy, egyetértünk azzal, hogy a magyar lakásállomány megújítása ugyancsak nemzeti ügy, legalább 40 000 új lakásnak kéne épülni, hogy a 4 millió lakás 100 év alatt megújuljon Magyarországon. A legnagyobb energiapazarlás ma az otthonokban, a lakásokban történik. Lehet villanyautót vásárolni, vagy nem tudom, egyéb módon napelemeket felszerelni, de amíg a 4 millió magyar lakásnak az energiahatékonyságát nem rendezzük, addig azzal lehetne a legrövidebb és leggyorsabb úton, módon egy jobb energiahasználatot elérni. És ez az új lakással a legegyszerűbb, hiszen az új lakások szinte, tehát nulla, közel zéró kibocsátású épületek óriási energiahatékonysággal létesülnek, modern technológiával, alacsony rezsivel, nagyon olcsón üzemeltetők, ami a bennlakónak sem mindegy. Tehát mi azt gondoljuk, hogy az otthonteremtést továbbra is támogatni kell, és ez nagyon jó irány a Csok Plusz, ami szerintem egy újabb vásárlókört fog behozni az új lakásvásárlók közé. Szeretnénk, hogyha itt is az energiahatékonyság szempont lenne. De hát az törvényi szempont nem, tehát nem lehet olyan épületeket csinálni, újat legalábbis, ami egy bizonyos szintnek nem felel meg. Igen, csak az a kérdés, hogy mihez adok állami támogatást, meg kedvezményes kamatozású hitelt, hogyha a használt lakáshoz is odaadom, aminek mondjuk az energiahatékonysági besorolása nem ugyanaz, mint egy új lakásnak, vagy csak azt mondom, hogy az új lakáshoz használhatod fel ezt a támogatást, mert ez az állami vagy a nemzeti érdek, hogy ha már egyszer támogatlak, akkor egy ilyen lakásba költöz. Tehát mi továbbra is ezt mondjuk, hogy legyen ez egy szempont mindenki számára, és ez tovább élénkíteti a piacot. Tehát a Csok Plusz ez egy jó irány, újabb vásárlókört hoz be, ez pár ezer családot érint, de ez is fontos, ez is jó irány, és emellett mi azt mondjuk, hogy a bankok által meghatározott önkéntes THM, vagy kamatplafon, ahogy a köznyelv beszél, ez a 8,5%, ez még szerintünk a pszichológiai határ fölött van. Mi azt gondoljuk, hogy az emberek olyan 6% körüli éves kamatnál gondolkodnának el, és 5% éves kamat alatt biztosan vennének fel hosszú távú lakáshitelt. Ezért mi továbbra is azt mondjuk, hogy kamattámogatott hitelre lenne szükség, ami a kamatot hosszú távra 5% alatt tartja, mert ebben az esetben ezek az elhalasztott új lakásvásárlási döntések újra napirendre kerülnének, és ez több ezer új lakásvásárlót hozna a piacra, és a multiplikatív hatások miatt ez nem csak a GDP-ben mutatkozna meg, hanem a használt lakáspiaci tranzakciókban is, mert ott, aki régiből újba költözik, ott felszabadul egy régi, az kikerül a piacra, az valaki megveszi, mint a lakáspiacra belépő fiatalember, vagy fiatal munkavállaló, és aztán elindul ismét a folyamat előről, felújítja, energiahatékonysági beruházást eszközöl, majd ismét eladja, majd új lakásba költözik. Tehát ez az egészséges körforgása a piacnak,
akkor újra be tudna indulni. Van egy politikai vita arról, hogy saját tulajdonú lakásokban gondolkozzon a Magyarország, vagy bérlakásokban gondolkozzon Magyarország. Az ingatlanfejlesztőnek mindegy, van erről véleményük, hát ezt is meg kell építeni, meg azt is meg kell építeni, ha egyikből sincs elég. Van véleményünk, mi sajnáljuk, hogy ez politikai vita. Szerintünk ez nem, ebben szerintem semmi hely a politikának. Ez szerintem egyéni döntés, hogy ki hol szeretne lakni, és igenis mindenkinek joga van eldönteni, hogy azt a pénzt, amit egyébként befektet egy ingatlan tulajdonjogába, azt inkább másra használja fel, más célra, más életviteli célra, másfajta életmódot választ, sokkal mobilisabbat, és a lakhatási igényeit pedig megoldja egy hosszú távú bérlettel. A fejlett társadalmakban ez a jellemző, tehát ott az emberek nem kötnek le 100 milliókat, meg nem köteleződnek el a pénzintézeteknek ekkora összeggel, hanem mennek a hosszú távon kiszámítható tartós bérlakás irányába. Szerintünk mind a két lehetőséget fenn kell tartani, és a politikának ebből ki kéne maradnia, ne a politika döntse el, hogy preferenciákkal melyik típus támogatja. Tehát például így van, de... polgári törvénykönyvet a politika tudja megírni, mert hát a parlament. Igen, ezért mondom azt, hogy jó lenne, hogyha ezt az emberekre bíznánk, és azt mondanánk, hogyha aki bérház, hogy lehessenek bérházak is. Jelenleg egyébként a szabályozás nem túl kedvező a bérházak építése, nem is épül egy bérház se. Ugye a lakások és helységek bérletére vonatkozó törvény az ugyanaz, hogyha egy raktárt bérlek, hogyha üzlethelyiséget bérlek, ha irodahelyiséget bérlek, vagy hogyha a lakásbérlek. Miközben ez a 4 funkció, ez teljesen más típusú használatot jelent, tehát nem úgy kéne szabályozni, mint egy raktárbérletet szabályozás oldalról. Más az áfabeli, adózásbeli megítélése az üzleti célú bérbeadásnak. Tehát, hogyha egy fejlesztő abba gondolkodna, természetesen ezt ingatlanfejlesztőként kiszámoltuk, és van is az ingatlanfejlesztői kerekasztalnak egy bérház fejlesztési stratégiája és koncepciója, amit egyébként át is adtunk a gazdasági kormányzatnak, vagy a kormányzat illetékeseinek, akkor hátrányba vagyunk, mert egy 60 lakásos bérháznak a megépítése és bérbeadása jelenleg nem megtérülő beruházás, miközben egyébként az ingatlan befektetési piacról a bérház mint befektetési termék hiányzik. Hát régen ez egy alapvető befektetési termék volt, vasútnak mindenkinek volt bérháza. Így van, és Budapest így épült fel, tehát a belvárosi körfolyósós bérházak, a házmester lakással, stb. Ez abban az időszakban, amikor létrejött a fővárosunk, abban az időszakban egy lendületet adott az urbanizációnak, és lakhatási lehetőséget teremtett a polgárságnak. Mikorra várja a felpattanást? 25 vagy 24? Inkább 25. Mi azt gondoljuk, hogy a jövő év első fel a lakáspiacon még nehéz lesz, és aztán az infláció csökkenésével, a kamat környezet javulásával azt gondoljuk, hogy 2024 második fele az már egy emelkedő tendencia lehet, és 25-ben pedig bízunk abban, hogy helyreáll a vásárlóerő, megszűnnek azok a problémák, kockázatok, amik miatt sokan most elnapolják, elhalasztják a lakásvásárlási döntéseket, hogy 25-ben egy élénk kereslet lesz a piacon, aminek a kiszolgálására az ingatlanfejlesztői, lakásfejlesztői közösség készül, és készek vagyunk ezt a kapacitást megnövelni és biztosítani a lakáspiaci egyensúlyt. Köszönöm a tájékoztatást. Az elmúlt egy órában Takács Ernő, az Ingatlanfejlesztői Kerekasztal Egyesület elnöke volt az Inforádió arénájának vendége. A beszélgetést a rádióban most felvételről hallották, a műsor elkészítésében Módos Márton főszerkesztő vett részt. Ha érdekesnek találták, kérem iratkozzanak fel az Inforádió YouTube csatornájára, és akkor a következő beszélgetést is automatikusan megkapják. Köszönöm a figyelmet, Exterde Tibor vagyok.